širšom centre mesta pokračuje výstavba mládežníckeho parku. Stavebné práce sa začali v polovici septembra 2023. Do konca roka boli na stavenisku vybudované inžinierské siete. V apríli tohto roka bolo ukončené verejné obstarávanie na špeciálne vonkajšie prvky a vybavenie športoviska. Realizácia nabrala na obrátkach v máji a pokračuje v plnom prúde. Projekt pred niekoľkými rokmi inicioval primátor nášho mesta Csaba Orosz. Nehéz volt ennek az ifjúsági parknak megtalálni a megfelelő helyet. Végül is a döntés a Billa üzletközpont és a Fórum Intézet közötti parkra esett. Ez a park volt talán a legkevésbé kihasznált zöld terület Somorján. Maga a park 6260 négyzetméteren fog megépülni, ahol egy skatepark, egy streetballpálya és olyan sportolásra alkalmas asztalok kerülnek elhelyezésre, mint a asztali tenisz, asztali foci és a tégbal. Természetesen nyilvános szociális helyiségek is elhelyezésre kerülnek a területen. És olyan fantasztikus zöld terület lesz, ahol akár a fiatal családok piknikezni is kiülhetnek. Nagyon sok sportklub működik Somorján, nagyon sok sportlétesítmény van a város területén, mégis ezeknek a modern sportoknak nem volt megfelelő hely. Itt én úgy gondolom, hogy megfelelő biztonsági körülmények között és biztonságos helyen fognak tudni hódolni ezeknek a sportágaknak. Výstavba ihrísk má byť ukončená počas leta. Nasledovať bude realizácia chodníkov a verejného osvetlenia. V októbri majú byť vysadené stromy a kríky. Park bude odovzdaný do užívania počas jesene.